Sziasztok! Ebben a videóban elkészítem életem első beigliét, és szerintem nem is lehetne jobban kezdeni ezt az egész vlogmeses időszakot, mint hogy beiglit sütünk. Már nagyon régóta szeretném magam elkészíteni, de valahogy mindig rettegtem tőle, és inkább mindig kész beiglit vettem a boltban, csak hogy biztos legyen beigli karácsonykor. Viszont most pont emiatt hamar megcsinálom ezt, illetve hát kipróbálom, hogy sikerül-e egyáltalán, hogy majd, hogyha jön a karácsony pár hét múlva, akkor előtte el tudjam készíteni a már jól bevált receptet. Természetesen, mivel én nem csináltam még soha, a recept, amit használok, az nem az enyém, a bebepiskóta receptjére esett a választás, de én már napok óta beigli recepteket nézek, és már beiglivel álmodok. A lényeg, hogy a tészta, amit kiválasztottam, az az övé, viszont a töltelék az egy teljes alapú mákos töltelék lesz, illetve egy ilyen kicsit lekváros diós töltelék. Ezt ilyen mindenhonnan néztem, hogy ki milyen töltelékeket csinál, és a végén úgy kitaláltam egyet saját magamnak, ami lehet, hogy egy nagy hiba. Szóval a beigli recept, a tészta alap, az a bebepiskótáé, azt linkelem lent, hogy tudjátok majd ti is esetleg használni, hogyha nem ismeritek még. Fogalmam sincs, hogy ez hogy fog kisülni, mert tényleg egy kicsit nem is attól félek, hogy megreped, mert szerintem az a legkisebb probléma, hanem az, hogy belül is ugye a tészta megsüljön, úgyhogy inkább ettől félek, hogy ne az legyen, hogy kívülről úgy látom, hogy már jó, és felvágom, és nyers belül a tészta, szóval szerintem ez a legrosszabb, ami történhet egy beiglivel, nem is az, hogy megreped esetleg. Na de, elég a hosszú felvezetőből, amint látjátok, tök izgatott vagyok, mert tényleg rengeteg alapanyagról van szó, és nagyon remélem, hogy nem rontom el, úgyhogy lássunk is neki. Ugye, mint mondtam, a recept az a leírásban lesz. Most én csak olyan élesztőt találtam, és nagyon ritkán dolgozom amúgy friss élesztővel, mindig porélesztő van itthon általában, hogy ugye ez, hol is van, 42 g, és a recepthez elvileg 15 g-ra van szükség. Ilyenkor mindig az a nehézség számomra, hogy ezt hogy mérem ki. Úgyhogy most hát így durván elnegyedelem kb. Tehát lehet, hogy már majd itt elbukok, mert nem pontosan mértem, de hát ez van. Nem tudok jobban, nincsen olyan pici mérlegem, ami ugye kb. Tényleg pár grammot is ki tud mérni. Bízunk a legjobbakban. És akkor azt mondja, hogy ezt csak így keverjem össze, és konkrétan hideg tejjel mondja, tehát hogy nem is hogy langyos tej legyen, ugye, amiben jobban esetleg elindul az élesztőben a folyamat. Kicsit ezekkel a keltésztákkal tényleg ez van, hogy ugye ez ilyen kémiai folyamat, és hogyha nem úgy állnak össze a hőmérsékletek minden alapanyagnál, akkor ugye nagyon nem olyan lesz, és ugye múltkor is, amikor nem is tudom már, hogy talán a hamburger zsemlés receptemnél mondtátok, hogy tényleg nem szabad konkrétan pontosan valamilyen receptet ugye lekövetni, mert nálam itt a házban lehet, hogy 20 foknál, valakinél 22 fok, és akkor már is másképp kell a tészta, úgyhogy teljesen igazatok van ebben, de amikor ugye először csinálja az ember, akkor igyekez ugye ezeket hát lekövetni pontosan, mert ha nincs rutinom, akkor magamtól ugye nem annyira érzem, de idővel jönni fog majd. Reméljük, hogy nem ma lesz utoljára, hogy beiglit csinálok, mert elkeseredtem teljesen. Na, folytassuk akkor a száraz alapanyagokkal. Na, hát ez pont 600 g. Tökéletes. Legalább tölthetem újra a kis üvegemet. Mindig, amit használtam, azt félre is teszem inkább. Akkor már biztosan tudom, hogy mi az, ami még nem került bele a tésztába. És akkor ezt leszitálom.
És akkor mielőtt beleöntöm ezt a teljes élesztős cuccot, lemérjük a vajat, meg a sertészsírt. Hát például ez is olyasmi, amit én magamnak itthonra soha nem veszek, tehát nem főzök ilyenekkel, viszont nem a Bebe volt az egyetlen, aki használ sertészsírt a beigli tésztához. Sok helyen van, hogy porélesztővel csinálják, meg csak vajjal. Most ő neki egy ilyen, hát ilyen kombinációja volt, most ezért is tetszett meg, hogy akkor egy kicsit valami mást csináljak, amit úgy nem ismerek. Ti amúgy szoktatok-e beiglit csinálni, és hogyha igen, akkor sertészsírral csináljátok-e ilyen vajas sertészsíros kombináció, vagy csak vajjal, vagy még soha nem csináltatok beiglit? Írjátok meg kommentben. Kíváncsi vagyok, hogy remélem nem egyedül vagyok ezzel, hogy most próbálkozok beiglivel először. Na, tehát akkor vaj. Tehát én például a vajat már tegnap este elővettem, hogy ő például nem olvasztja, hanem így belemorzsolja, viszont egy kicsit ugye legyen puha és kezelhető. De másnál meg az van, hogy megolvasztják a vajat, tehát ilyen tényleg, hát tényleg mindenki másképp csinálja, úgyhogy egyszer csak az kell, hogy te saját magadnak ugye elsajátíts egy receptet, mint sok minden mással is. Ja, 180 g vaj, na látjátok, már most majdnem hibát követtem el. Tehát, akkor vágunk még. Tökéletes, jó. És akkor ezt így belerakjuk, vagy először, jó, belerakom. Úgy. És akkor most ugyanezt csak a zsírral, és abból 60 g. Ha valaki tudja, hogy miért jobb sertészsírral csinálni, mint hogy csak vajjal, megköszönöm, ha megírja kommentben, mert ezt egyik videóban sem mondta el a kedves készítő, úgyhogy csak bízom benne, hogy jó lesz így. Szuper! Kezdenek elfogyni itt a dolgok. Elvileg azt mondta, vagy azt mondta, hogy ebből 4 kisebb beigli lesz, ami tök jó, mert így akkor nem is bánom, hogyha nem túl nagy, mert így akkor talán nagyobb az esélye, hogy tényleg át is sül belül. Na, akkor keverjük össze, és akkor így összemorzsolom a liszttel, meg a porcukorral, meg a porcukor megy mindenhova is. De hát ilyen ez. Abból lehet tudni, hogy komoly dolgok folynak a konyhában, hogy rajtam van a kötény. Mert azért akármennyire is néha úgy tisztának tűnik, amit csinálok, azért tudok rumlit csinálni, meg magamat összekenni 6-szor. Na, kezd alakulni, hogy már nincsenek ilyen nagyobb vaj vagy zsírdarabok. És akkor mehet bele a maradék. Rengeteg receptben volt ugye, hogy robotgéppel csinálják, vagy tehát tényleg ilyen fele-fele arányban láttam ezt, hogy kézzel, meg robotgéppel. Mindenki ahogyan neki jó. Úgy voltam vele, hogyha ő is kézzel csinálja, akkor én is. Csak az eleje mindig nagyon ilyen macera, hogy úgy felvegye a lisztet tényleg mindenhol a cucc, a tészta. Még jó, hogy nem porszívóztam, mert már most látom, hogy mindenhova is száll a liszt. Azt hiszem elértünk arra a pontra, hogy ki tudom rakni most már egy deszkára. Na, hát el se hiszem, tészta lett belőle. Szóval most ezt le kell mérni, és akkor 4 felé elvágjuk, és utána hát egy ilyen óra, másfélre biztosan megy a hűtőbe, de addig majd megcsináljuk a töltelékeket, hisz azoknak is ki kell majd hűlniük, hogy utána ugye tudjam tölteni a beiglit, vagy hát a tésztát. ...1160, pont 290 kell legyen, úgyhogy most egyszer felezünk.
felezünk még egyszer, és mérünk. 292. Kata? 293. Szerintetek tudok, vagy nem tudok? Nem tudok, ez 10 dekával kevesebb. Aha, innen kellett csípni csak, jó? Tökéletes. Nagyon jó. Szuperek vagyunk. Most ezekből ugye ilyen kis gombócot csinálok, meg hát amit itt levágtam, azt beledolgozom, és akkor befóliázzuk. Na, be is csomagoltam a kis gombócokat, úgyhogy mehetnek a hűtőbe, folytassuk a mákos töltelékkel. Akkor folytatjuk a mákos töltelékkel, amihez használni fogok cukrot, meg ide már beleraktam a vaníliás cukrot is. Ezeket az arányokat is leírom majd a leírásba, főleg, hogyha jól sikerül. Akkor ugye itt van mák, van darált keksz, fahéj, citrom, illetve tej. Jó, most azt hiszem jól nem vettem fel, hogy a cukrot meg a vaníliás cukros keveréket, azt már beleraktam, úgyhogy most megvárom, hogy ez felforjon. Na, szerintem egész jó az állaga, mint ugye azt mindegyik receptnél hallottam, hogy ugye ne folyékony legyen, ugye, hanem inkább, hogy egy kicsit ilyen nehezen kenhető, vagy valahogy így fogalmaztak. Szerintem ez így pont jó. Amit csinálok, hogy egy kicsit gyorsítsak a folyamaton, az az, hogy átöntöm egy másik edénybe, ugye, hogy hamar kihűljön. Átraktam most egy másik edénybe, de úgy döntöttem, hogy lehet, hogy nem baj, ha megkóstolom, hogy egyáltalán milyen íze van. Lássuk. Brutál jó. Amúgy én ezt csak így kanalaznám. Tehát, hogy minek ide beiglis tészta, ezt így kell kanalazni. Folytatjuk, közben már elkezdtem véletlenül kimerni, aztán rájöttem, hogy nem veszem. Szóval itt van most dió, meg ugyanúgy darált keksz, és rakok bele baracklekvárt, és azt elvileg ugye nem kell megfőzni. Szeretném hozzátenni, hogy a diót is anyutól kaptam, illetve az ő baracklekvárját is használom, úgyhogy teljesen anya ízek lesznek, pedig 50 g kell. Ez ugye attól is függ, hogy mennyire híg a lekvár, úgyhogy most egyelőre ennyit rakok, és akkor ezt elkeverjük. Most jöttem rá, hogy ő is, vagy hát ő kézzel csinálja, úgyhogy én is kézzel fogom csinálni. Rakok még egy ilyen evőkanálnyit, és akkor azzal már szerintem jó lesz. Szuper. Ezt úgy mondom, mint hogyha már nem tudom hányszor csináltam volna ilyet, de inkább csak az érzéseimre hagyatkozok. Úgyhogy most ez is pihen, még szerintem kb. Egy órát várok, hogy a tészta eleget legyen a hűtőbe, és akkor nekiállhatunk nyújtani és tölteni. Na hát elérkeztünk talán az egyik legnehezebb részéhez a beigli készítésnek, méghozzá az, hogy ugye egyenletesen és tégla alapúra kigyúrni ugye a tésztát, ami nem olyan egyszerű, legalábbis én úgy gondolom. És megpróbálom, hogy elkezdem, hogy ilyen kis négyzet alakú, és akkor ilyen 20x28-as méretre kell csinálni. Hát lássunk akkor neki. Na hát ez már most nem megy nekem. Nem baj, majd csalunk és levágom, hogyha nem annyira lesz egyenletes, ami elég valószínű.
Hát ez is olyan, hogy azért ezt eléggé gyakorolni kell, hogy tényleg tudjál egy téglalapot vagy egy négyzetet gyúrni, sodorni. Nem olyan rossz. Közben nézzük azt is, hogy ne ragadjunk ugyebár le. Nem tudom, hogy mennyire legyen vékony. Jó, szerintem hozok egy centit, és lemérem biztos, ami biztos. Jó, szerintem ez így jó lesz, és akkor megvágom. Hát én nem tudtam ugye annyira egyenletesen, ezért ezt a részét kénytelen vagyok levágni. Majd legközelebb az is menni fog. És akkor most ez hogy van? Így. Igen. Így kell. Tehát, hogy a hosszabb része van vízszintesen. Oké. Először a diós töltelékkel kezdjük. Még nem tudom, hogy mennyire lesz vastag, attól függ, hogy mennyi töltelék marad. De hát ugye az a lényeg, hogy legyen benne töltelék, ne legyen vékony. És akkor ugye itt így a szélénél hagyok helyet a tésztának, hogy fel tudjam tekerni. És pont el is fogy ez a kis adag töltelék, amit csináltam. Egy diósat csinálok csak, mert hát azért a mákos a nagy favorit, de gondoltam, akkor mindenképpen így a diót fel tudom használni. Eredetileg aranygaluskát szerettem volna csinálni a diómból, ami van, de végül úgy döntöttem, hogy legyen akkor azért egy diós beigli is. Jó, szerintem ez így szuper. Elrakjuk innen a nem kívánatos dolgokat. És akkor egyszer ugye feltekerjük, itt, meg itt. Hát lehet, hogy sok tölteléket raktam. Majd kiderül. Hát feltekertem. Kicsit feszülősnek érzem. Lehet, hogy sok a töltelék benne, majd kiderül. Egyelőre félreteszem, és folytatom a mákossal. Na hát akkor folytassuk legalábbis egy mákossal, hisz ugye 3 mákost szeretnék csinálni. Most ezt igyekszem egy picit vékonyabbra csinálni, de a diósat nem tudom, hogy tudtam volna vékonyabbra kenni. Elég ugye masszív volt, de most itt próbálok egy kicsit erre odafigyelni. Hát ha akkor könnyebben tudom tekerni. Akkor nézzük, hogy ez hogy sikerül. Ez egy picit finomabban engedi. Na, egész jó lett.
Igen, sokkal könnyebben tudtam tekerni. Hát egy picit félek, igen, a diósnál, hogy lehet, hogy az nagyon ki fog repedni, majd meglátjuk. Most egyelőre őt is félreteszem. És akkor most megcsinálom a másik kettőt is. Na, hát el is készültem mind a négyel. Azt vettem észre, hogy ahogy haladtam, egyre kisebbeket csináltam. Remélem, hogy ez nem lesz probléma, de nagyjából egyforma méretűek, azért én azt gondolom, hogy egész jól eltaláltam. Miután lekentem tojássárgájával, majd megjelölöm a 3 mákosat, ugye, hogy amíg fel nem vágjuk, addig tudjuk, hogy most melyik, de igazából abból is lehet tudni, hogy a legnagyobb itt a szélén az a diós. Na de akkor a lényeg, hogy most, amit több helyen is olvastam, hogy tojás sárgájával kenik meg, és hagyják, hogy a tojás sárgája rászáradjon, és csak utána megy a sütőbe, úgyhogy most ez fog következni. Természetesen megbögdösöm ilyen pár helyen. És akkor most megvárom, hogy a tojás sárgája ugye rászáradjon, ez elvileg egy ilyen 10-15 perc, és utána mehet a sütőbe. Innentől kezdve igazából már csak imádkozni tudok, hogy minden rendben legyen. Tényleg abban reménykedem, hogy nem fog annyira szétjönni, hogy borzasztóan nézzen ki, max akkor kanalazni fogjuk. A lényeg számomra igazából tényleg az, hogy a tészta süljön meg rendesen, minden más már lényegtelen. Örülök, hogy eddig a pontig így eljutottam. Ugye tényleg az a nehéz abban, hogy töltöd, meg tekered, hogy ugye a videón nem jön át az, hogy ennek most milyen állaga kell legyen, mennyire kell, hogy feszes vagy laza legyen, úgyhogy tényleg csak bizakodni tudok, de hát ezért is csináljuk ezt, hogy most kísérletezzünk ezzel, hát bízom benne, hogy ehető dolog jön ki a sütőből. A sütőt majd 180 fokra fogom előmelegíteni, felül-alul sütőben, vagy sütéssel, és egy ilyen 35-40 percet lesz bent. Na figyeljetek, érkezem. Hát nem csodásak? Ha jobb oldalról nézed, akkor úgy tűnik, mintha nem repett volna ki, de hozzá kell tegyem, a mákosak kirepedtek, viszont a diós, amire azt gondoltam, hogy az fog nekem itt szétdurranni, annak semmi baja nincsen. Fogalmam sincs, mit csináltam másképp, a lényeg, hogy az nem repett ki. De annak ellenére, hogy kirepedtek, én úgy gondolom, hogy ez még egy elfogadható repedés, tehát lehet majd normálisan szelni, bízom benne. Úgyhogy most továbbra is várni kell, legalábbis nekem, nektek nem, hogy kihűljön, hogy fel tudjam szelni, úgyhogy amint az megtörtént, meg is mutatom a belsejét. Na hát elérkezett az igazság pillanata, vágjuk fel és nézzük meg, hogy néz ki belülről. Készen álltok? Hú, nagyon jó! És szerintem a tészta is megsült belül. Nagyon jól néz ki. Kóstoljuk meg! Közben itt már lement a nap, mire itt minden elkészült,
de nem baj. Nagyon bízom benne, hogy megérte, hát gyönyörűen néz ki, nagyon szépen lehet szelni, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy megkóstoljuk. Nagyon jó. Amúgy most valószínűleg hasonlót mondok, mint egyszer valamelyik másik videóban is, hogy bőgni tudnék. De amúgy tényleg, amikor ilyen jó sikerélménye van az embernek, akkor az, hát nagyon boldog vagyok. Szóval nagyon finom lett, nagyon jó a töltelék, egyáltalán nem száraz, nagyon finom omlós ez a tészta. Még akár azt is lehetett volna, hogy egy picit vastagabbra hagyom, nem tudom, de nekem ez így is jó, inkább tölteléket tegyek. Nagyon jó lett, és az alja is nagyon szép barna, úgyhogy ez egy tökéletes beigli. És az, hogy most itt van egy-kettő, így megmerem fogni, hogy egy picit ugye megrepedezett, egyáltalán nem zavar. Tehát, hogy ezek csodálatosak lettek, úgyhogy nagyon jó ez a mákos. Na de kóstoljuk meg a diósat is. Nagyon jó. Egyáltalán nem száraz, talán egy picit lehetne édesebb, ugye a cukrot egyáltalán nem raktam a töltelékbe, csak a lekvárt. Lehet, hogy lekvárból rakhattam volna még egy kicsit többet, majd módosítom egy picit a receptet, de ez így is nagyon jó, mert az se jó, hogy vannak azok a diós beiglik, amik annyira gejjek már, úgyhogy ez is, hát nagyon jó lett. Mit mondjak? Hát azért megmondom őszintén, nem erre számítottam, amikor eldöntöttem, hogy beiglit fogok csinálni, és felveszem, akárhogy is sikerül, de hát ez nem tudom, hogy miért vártam ennyi ideig, hogy ezt megpróbáljam, úgyhogy én ezzel a videóval nem is ugye az a lényeg, hogy ezt a receptet kövessétek, hanem ezzel a videóval csak azt szeretném, hogy ti is esetleg próbáljátok meg, és adjatok egy esélyt annak, hogy csináljatok beiglit, hogyha még nem csináltatok. Természetesen, hogyha nektek van nagyon jó beigli receptetek, akár írjatok meg kommentben is, hogy láthassák mások, vagy hogyha esetleg valamit én másképp csináltam, mint amit ti csináltok, akkor azt is írjátok meg, nagyon kíváncsi vagyok. Én egyelőre teljes mértékben elégedett vagyok, úgyhogy ennél jobban nem is indulhatna ez az egész decemberi karácsonyi hangolódás, hogy remélem, hogy nektek is jól telik ez az időszak. Igyekszem ebben az időszakban egy kicsit több videót kirakni így a mindennapokról, meg hasonlóan fogok kísérletezni más dolgokkal is, így itt a karácsony előtt. Remélem, hogy ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, illetve ha nem szeretnétek lemaradni videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!